A Tóalmási Húsüzemnek az ajándékát tartom a kezembe. Egy Facebook nyereményjátékot hirdettünk meg a Budapesti Disznótoros Kolbász Fesztiválnak az előszeleként. Ez a rendezvény a Budapesten a Vasút Történeti Parkban lesz majd október 16-tól 18-ig, és hamarosan itt lesz a 10 darab szerencsés nyertes, akik megnyerték a Facebook játékunkon a Tóalmási Húsüzemnek a ajándékcsomagját. Ezek a ajándékok füstölt húsokból és kolbászokból állnak, itt látható a kezemben. Ez a ház a Békéscsabai Tájház. Ezt a tavalyi Disznótoros Kolbász Fesztiválra építettük meg. Itt lesz majd a fő látványosság, a malacfeldolgozás és a disznóvágás bemutató.